fogja vissza a látvány. Nem fogja vissza tükróbálni. Tükörbe kétféle kép lesz. Tükörbe kétféle kép. Én nem tudom gondolkodásban, hogy beszélgessünk másokat. Érted? És azért annyi érzés. Ez egy egyúttal dolog. Érted? Nem akarom csak tovább létezni. Ez talán abban a virágánynak kéne, szóval abban. Szóval, hogy ott történjen mindez, nem? Nekem már átkoztam. Én váltottam, hogy nem lehet elmutatni ezt a dolgot. Nem, ez az a fájdalom? hogy mintha mutatnád valaki, hogy ez megtörtént már veled, mert megtörtént a születésekor, meg megtörtént a magszülő születésekor, de mintha visszaemlékezni erre is, hogy is mondom. Mert szerintem csak így van, hogy most nem születik senkinek, most eredeti. Nem, pont egy évet előtt a simul. Aha. Hát akkor talán azt megmutatni, hogy a simulnál ez hogy van. Akár a mamától. Minden lesz. De te is itt vagy, és ezt mondtam. Tehát például, hogy emlékszik arról, hogy ő emlékszik arról, hogy hogy azt állt neked. Mondod, hogy idegálló valamit erről. Életed is a fájdalom. Valami erről. Igen.